Országszerte roham tempóban csapnak le a kazáncsere pályázatra a magyarok. A számok azt mutatják, hogy nagyon is érdemes tanulni. Állítólag újabb bizonyítékokat találtak a horvátok Hernádi Zsolt ellen. Szétszették a hatóságok a Ganz telepet, volt ott minden. November 24-e van délután 1 óra. Ez a Privátbankár élő híradója, amelyben élőben jelentkezik majd a magro.hu szakértője is, hogy ismertesse velünk a gabonapiaci folyamatokat. Lássuk a részleteket. Újabb régióban fogyott el a kazáncsere támogatására szánt pénz. Közép-Magyarország és az Észak-Alföldi régió után Dél-Alföldön is villámgyorsan reagáltak a pályázók. Éjféltől lehetett beadni a pályázatokat kazáncserére, délelőtt pedig már szólt is a minisztérium, hogy elfogyott a pénz. Még holnap reggel 8-ig azért be lehet adni a pályázatokat, amelyeket aszerint hangsorolnak, hogy ki milyen mértékben tudja csökkenteni a széndioxid kibocsátást. Nagyon gyorsnak kell tehát lennie annak, aki támogatást akar szerezni. A következő régió az Észak-Magyarországi lesz, itt felkészülhetnek a lakosok arra, hogy csütörtök éjjel beadhatják a pályázatokat. Miközben Magyarországon az oktatásért, illetve annak részleges leépítése ellen tüntettek, utána jártunk a statisztikákban, azt találtuk, hogy a szellemi dolgozók nálunk kétszer annyit keresnek, mint a fizikaiak. Mivel egyre többen döntenek a külföldi munkavállalás mellett, azt sem már tudni, az Európai Unióban ennél valamivel kisebb a különbség. Átlagosan 70%-kal keresnek többet a magasan képzettek, mint a kizárólag általános iskolai végzettséggel rendelkezők. A legalacsonyabb átlagóra béreket egyébként Bulgáriában, Romániában, Litvániában és Lettországban mérték, a legmagasabbakat pedig Dániában, Írországban és Luxemburgban. Vezető cikkünkben további adatokkal is alátámasztjuk, hogy igenis érdemes tanulni. Elhalasztották az előzetes meghallgatást Hernádi Zsoltnak, a MOL korrupcióval vádolt elnök vezérigazgatójának ügyében Zágrábban, miután új bizonyítékokat nyújtott be a horvát korrupció és szervezett bűnözés elleni ügyészség. A vád továbbra is az, hogy a MOL elnöke 10 millió euró kenőpénzt adott át Ivo Sanader, akkori horvát kormányfőnek azért, hogy a MOL megszerezhesse az INA horvát olajipari vállalat irányítási jogát. Sanadert egyébként ezért már el is ítélték. A MOL számos alkalommal visszautasította a Sanader ítéletben elhangzottakat, és a cég közölte, soha nem korrumpált egyetlen politikus sem. A meghallgatás újabb időpontját ezúttal december 8-ára tűzték ki. 7 hatóság 300 ellenőre tartott 5 napos razziát a 18. kerületi Ganz telepen Budapesten. Többek között munkavédelmisek, munkaügyisek, rendőrök, pénzügyőrök szállták meg a telepet. Találtak hamis ruhákat több mint 100 millió forint értékben, rengeteg fekete munkást, fél tonna bűzlő, romlott élelmiszert, valamint gagyi és veszélyes műszaki cikkeket is. Több büntetőeljárás is indult, milliós bírságokat szórtak ki, több esetben idegenrendészeti eljárást is indítanak a hatóságok. A várt csökkenés helyett emelkedett novemberben a német IFO gazdaságkutató intézet, németországi gazdasági hangulatindexe. Ahogy a képernyőn is láthatják, 104,7 pontra nőtt az érték. A szakértők azt várták, hogy 103 pontra csökken az index. Az index egyébként fél éve az első alkalommal emelkedett. Az adat közlése után szépen emelkedni kezdtek a nyugat-európai tőzsdeindexek, Budapesten azonban nyoma sincsen a jó hangulatnak. Jelenleg Németországban 0,7%-os növekedést mutat például a frankfurti DAX index, ehhez képest Budapesten 0,3%-os mínuszban jár a BUX. Köszönhető ez annak, hogy a fő komponensek, illetve hát a blue chipek közül az OTP 0,3%-ot veszített értékéből, a Richter pedig 1,4%-ot. Erősödik viszont a MOL és a Magyar Telekom, előbbi 2/10, utóbbi 0,6%-kal ért többet, mint a pénteki záráskor. Az elmúlt hetekben jelentős mennyiségű csapadék nem hullott, így a talajviszonyok javultak, dolgozhattak a kombájnok, a végéhez közelít tehát a kukorica betakarítása. Itt van velünk Németh István, a magro.hu ügyvezetője, gabonapiaci szakértő. Üdvözlöm István, így az aratás vége felé hogyan értékelhetjük, hogy alakul az idei kukorica termés? Üdvözlöm a nézőket! Valóban a végéhez közelít már a betakarítás, viszont mivel ténylegesen nem ért véget, itt csak hipotézisek vannak. Most úgy néz ki, hogy az össztermés a 8 és a 9 millió tonna közé tehető, talán megközelíti majd a 9 millió tonnát. Tavalyhoz képest ez például több vagy kevesebb? Megismételnék kérdést? Tavalyhoz képest ez több vagy kevesebb, hogy értékelhető? Ez mindenképpen nagyon, nagyon magas érték. Az elmúlt 10 évben nem is termett ilyen sok kukorica Magyarországon. És mi a helyzet az árakkal? Mennyibe kerül a kukorica?
A kukorica ára egy nagyon enyhe emelkedő trendben van, ami azt eredményezte, hogy a múlt héten 36.997 forinton vették, illetve adták a kukoricát átlagosan a Magró piactéren, és általában is egy emelkedő trend figyelhető meg a világpiacon is. Értem, és mi történik mindeközben a búza piacán, hogyan alakulnak az árak? A búza piaca stabilabban alakul, az árak nem változtak jelentősen. A múlt héten 47.500 forint volt az étkezési búza, a takarmány búza pedig 43.000 forint környékén alakul. Itt is azért van egy kis esély a drágulásra. Azt lehet mondani, hogy decemberre, de még inkább a jövő év elejére drágulhatnak az árak 2-3%-kal. Németh Istvánnak köszönjük szépen, hogy képbe hozott minket a gabonapiacon. Végül nézzük meg, hogy mi történik a devizapiacon. Ma a forint nem igazán tud erősödni. Az euró jegyzése 304 forint 76 fillérnél jár ebben a pillanatban a bankközin. Szűksávban ugyan, de gyengül, tehát a forint egész nap 304 forint alatt járt néhány fillérrel hajnalban még a jegyzés. Ettől tehát most egy jó 0,2%-kal messzebb kerültünk. A dollár árfolyama 245 forint 50 fillérnél jár. A svájci frank jegyzése 253-43-ig emelkedett ma. Eközben az euró dollár árfolyama 1,2411-nél jár a bankközi devizapiacon. Hogy a nap végéig még mi történik, arról beszámolunk önöknek folyamatosan a privátbankár.hu. Élő híradóval legközelebb délután 4 órakor jelentkezünk, viszontlátásra. Szeretné megismerni a pénzvilág működésének alapjait? Első kézből akar értesülni a legfontosabb változásokról? Tudni szeretné, mi történik a gazdasági és pénzügyi események hátterében? Utána jártunk. A privátbankár.hu oldalai megjelenő cikkek közül egy csokorba gyűjtöttük azokat az exkluzív anyagokat, amelyek elsőként vagy kizárólag nálunk olvashatók. Mi ugyanis utána jártunk. Háttérinformációk a gazdasági és pénzügyi hírekről, tőzsdei és devizapiaci elemzések, összeállítások, ismeretterjesztő cikksorozatok üzleti alapismeretekről, állampapírokról, befektetési alapokról és az élelmiszerárak alakulásáról. Tudják, privátbankár, pénzügyek, okosan.